Na sziasztok, sráckéne! Citromaik, és ebben a mai videóban rangsorolni fogjuk az összes guzguzdekról 2 dolog alapján, hogy én mennyire szeretem őket, és hogy mennyire is vagyok velük jó. Kezdjük is a Dodo madárral. Hát amennyire szeretem, azt CTR lenne, de már sokszor szavaztak ki, szóval ezért én a BTR-be fogom rakni. És bocsangom miatt csak egy kicsit meg vagyok fázva. Parbolyozó dodók azt nagyon ritkán kapom meg, ezért fogom a CTR-be rakni, illetve még egyszer nem nyertem így. Galambot úgy szintén amúgy a BTR-be raknám, csak ugye bénabb vagyok vele, szóval a CTR. Sólyom az könnyen beraknám BTR-be, de amúgy jó vagyok vele, szóval ATR. Kesővel nem vagyok túl jó, ezért a DTR-be raknám. De amúgy közepesről, szóval egy C-t megelőlegezek neki. Jaj, pár bőzókat kéne vegyem. Pelikán, hát amúgy A-ba raknám, de nem vagyok vele olyan jó, szóval BTR. Varjú, jaj, bocsánat. Jaj. Szóval, Varjú még sose voltam, azért, hát hogyha csak arra mennék, hogy mennyire vagyok vele jó, ebbe kéne raknom, de jónak tűnik, szóval DTR. Szeretők, hát ATR-be raknám, csak béna vagyok vele, szóval BTR. Sima liba, hát figyelj, ez egy DTR, erre most nem tudok mit mondani. Medium az egy fokkal jobb, az egy CTR, vagy hát várjál, de régen nagyon rossznak tűnt, azért F-be raktam volna. Amikor elkezdtem játszani, akkor rossznak tűnt. Akkor, ha nem rég játszani, akkor DTR-be raktam, de most azért rakom CTR-ben, mert kezdem megszeretni. Szaftos az teljesen CTR, önbíráskodóval együtt. Nyomozó, hát CTR-t azért megadom neki. Na, imitátor, ezzel nem vagyok olyan jó, de már nyertünk párszor emiatt. Kanadait azt szeretem, azt nagyon szeretem, az STR. Viszont a PTR-be tényleg a kedvenceim bennek. Sheriffet azt simán a B-be raknám, viszont nagyon rossz vagyok vele, szóval csak egy CTR tudok neki adni. Testőr az teljesen egy C. Elérkeztünk a kedvenc rólomhoz, a madárleshez. Aki megkérdezi, hogy miért, az fejbe vágom. Egyszerűen szar, tehát erre nincs szavak. A sima libával jobban el vagyok, mint egy madárlessel. Mert egyszerűen nagyon utálom, és nincs rá szavak, tehát hogy átláthatsz a falakon, van 5 másodperces kódja, tehát hogyha elkezdesz átnézni a falon, akkor 5 másodpercig csak azt kell nézned. Sötétben nem működik arról, tehát hogy ilyesmi. Politikus az... Hát... Kezdődnek a problémák, igen. Meg a lakhatóstal is, hát... Amúgy jó lenne, csak ez az ókori homokpályán szoktam a legtöbbet játszani, ott van lakatosról, de ott nagyon ritkán zárják az ajtókat. Híresség az egy CTR, az még jó. Korposznokot amúgy nem értem amúgy. Ez teljesen egy CTR nekem, de csak azért amúgy B-be raknám. Nem tudom, hogy mikor lehet látni a rolt, mert akárhányszor korposznok vagyok, megnézem a hullát, rajta állok pár másodpercig, és megvizsgálom, és nem történik semmi. Lehet béna vagyok, hogy valami elkerüli figyelmemet. Kalandor ez egy tökről fánról, ezért rakom a BTR-be. Bár még nem nagyon használtam, de hát... Na, Astral is, amivel nagyon szar vagyok, ez egy CTR. Ajjaj, jön a baj, bosszúálló. Szar vagyok vele, egyszer nem öltem, nagyon is utálom, hát ez egy FTR. Mérnököt amúgy D-be raknám, mert épp hogy nem tud ölni már az egy gyilkos, de C-be kell raknom. Utca csibész az egy hasznosabbról, ezért sajnos csak CT-ért tudok neki adni, de azért nem olyan rossz. Egy nyomkövető, figyelj, ez is CTR, megadom. Fanatikust azt nem nagyon kedvelem, viszont tudod bizonyítani, hogy liba vagy. Hát nekem ez akkor is egy DTR lesz, sajnálom. És akkor jönnek a rontásos rólok, amit nagyon keveset rontásoztam, szóval ezeket ne haragudjatok, de mindegyiket a DTR-be kell raknom. Kivéve az angyalt, aki unis a rontásokra, azt ismerem, az egy CTR nekem. A varrónővel együtt, mert az is voltam már. Jaj, várjál.
következő az nem lesz más, mint a lobbista. Rám sokszor hiszik, hogy Dodó vagyok, és még egyszer sem tudtam használni, szóval ez nekem egy DTR. Túlélő az nekem teljesen C. Jövendő mondó, na ez már egy BTR, mert ezzel jó vagyok viszonylag. Kacsa. Na, ez még sose voltam. Viszont ki nem szeret gyilkos lenni. Ezt én a C-be rakom. Kanibál C. Erre biztos nem adok jobbat. Alakváltó ATR. Némító ATR. Orgyilkos STR. Professzionálissal együtt. Hát én a kémet azt nem nagyon értem, mert ez is olyan rászavazó valaki, de nem látod meg egyből a szerepét. Szóval jó, nekem ez egy B. Bérgyilkos A. Or B. Hát ez az orr az azt tudja, hogy ha valakire egyedül szavazol, akkor az azonnal a börtönbe kerül. Úna láthatatlan az S, ez biztos, hogy S, ez nem állít meg ebben senki. Személyiség tolvaj ATR. Na, elérkeztem a legrosszabb gyilkoshoz, a ninjához, amit a sima kacsa alá kell raknom, mert oké, hogy 2 tud ölni, de a tripla cooldown, tehát hogy 20 másodperc helyett 1 perces a cooldownod, a tény, hogy 1 perces a cooldownod, az nagyon szar. Sírásod közben a C-be rakom, szóval vissza a ninjához, hogy egyszerűen nagyon szar. Meg egyszer volt egy ilyen példa, hogy mentem egyik barátom, meg egy random ember, egymás mellett voltak 2 cm-re, tehát hogy kb. Így voltak egymástól, mint most a Varjú meg a ninja. Megöltem, és az csak az egyiket ölte meg, és lebuktam. Egyszerűen nem bírom. Na, pusztító az egy BTR, amúgy szeretem. Elérkeztünk a kedvenc rólomhoz, a bulihoz, ezt imádom, ez nagyon jó, ez PTR. Sorozat gyilkos, hát jó, STR-t meg adom igazából neki. Telkiatikust, jaj, hova tűnt? Nagyon szeretem. Úgyhogy egy PTR-t megelőlegezek neki. Bár nem vagyok vele olyan jó. Legyen ATR. Majd max átrakom. Bosszorkánymester, ez egy teljesen ATR. Amúgy jóról. Nem haragudjatok, ezt lejjebb kell raknom B-be, de csak azért, mert nem nagyon hasznos. Főpap C. Bűnevő. Hát az a baj, hogy ez egy olyan kacsa, aminek harcolnia kell az életéért, és ja. Hát ott még C-be fogom rakni, mert még mindig jó, szerintem, mint én ninja. Beavatottal nem játszottam, legyen egy C. Prédikátor, hát nem a leghasznosabbról, de amúgy eljátszogatok vele, szóval B. Ámor B. Dolgozó, annak vagy egy nagyon erős C-t, vagy egy nagyon gyenge B-t adok, de adok neki egy nagyon gyenge B-t. Pantomim, hát ez teljesen egy C. Ez nem tudom, hogy került ide. Szóval a pantomim az teljesen egy C. Mi ez a csirke? Jó, ez a csirke ízűben van szerintem. Ezeket a rólokat ne haragudjatok, de nem ismerem, mert én csak klasszikus sorsolást és csokit vagy csalunkat szoktam játszani, szóval ezek nekem mind automatikusan D-tierbe rakom őket. Kivéve a falusit, amit a C-tierbe rakok, mert ugye az a csokit vagy csalunkban van, azt hiszem. Ezeket még berakom a D-tierbe, mert nem ismerem. És akkor elérkeztünk a videónk utolsó rójához, ami nem más, mint a múmia. Hát szeretem, amúgy a telkinetikust átrakjuk ide. Szeretem a múmiát, szerintem egy ATR-t megérdemel. És megnézem, hogy valamit akarok-e változtatni. Pedikát felrakom egyel. Ajajajajajaj. Igen, CTR. DTR-ben még vannak, ja. FTR-ben van a madárdes és a bosszúálló rólok. Hát, talán médiumot felraknám B-be. Hát, alakváltó, jó, azt meghagyjuk. Bérgyilkos talán? Jó, maradjon. Ámort nem, maradjon az is. Önbíráskodó, hát felrakhatnám B-be, de olyan jó azért nem vagyok vele. Sheriffel tök szar vagyok. Párbajozó Dodó életemben egyszer voltam. Hát, jaj, fanatikus. Amúgy azt szerintem átrakom a CTR-be, mert azért nem olyan szarról.
Viszont nincs az maradon nekem a D-ben, de amúgy F-be is szívesen beraknám, de azért azért tripla cooldown, meg hogy szar vagyok fel megint minden ellenére, meg hogy bebugzott egyszerűen minden ellenére, kettőt is tud ölni. Főleg, hogyha szeretőt meg a triple kill, azért abba is gondoljunk bele. Na, szóval, szerintem ezt a tier listet én itt lezárom. Kicsikét gyorsan fogtam, de hát ja, köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Illetve még tervezek tier listes videókat csinálni. Na, sziasztok!